Sziasztok! Itt Márk, és ez nem más, mint a Minecraft, és most szerencsére nem lagol a semmi, és rendesen tudja venni a Minecraft a videót. Szóval én most egy jó szerverrel jöttem fel, majd megkapjátok az IP-t YouTube leírásba, majd figyeljétek meg. Az a neve, hogy bármi lehet a neve. Írjátok be az IP-t, hogy minekarc.nl. Ez ennyi a jelszó. Ó, fejlett Minecraft. 1.6.2 magyar Minecraft letölthető. Beírjátok azt, hogy magyar Minecraft letöltés. Az cső. Beírjuk mi meg azt, hogy... CP. Nem az, hogy warp. Fatál. Telkek. Ne szóljál már bele. Húha, milyen warpok vannak. Nincsen bor. Hú, bazd meg. Hogy nem kapom vissza az adminomat. Vagy csak egy hónapra volt? 12 napra? Rég voltam már fenn. Hú, de nem tudom, öcsém. Azt se tudom már, hogy mik a warpok. Bírok kiütni? Nem bírok. Szóval segítsetek nekem, mert nem emlékeztem a Minecraftot, tudjátok. Most itt eltűnt valahogy az adminom. Nem tudom, hogy. Valahogy a picsába eltűnt az adminom. Egyébként így nézek ki. Pip. Szevasztok! Így nézek ki. Francos burgonya tudok kijutni. Építsünk házat. Na, hülye szúnyog már. Ezt kibírom ütni? Akkor kibányászom. Ki hát? Ki a követőcsém? Nem kaptam vissza az adminom, csak tudok kiütni. Majd le kell töltenem a Sony Vegas-t, hogy kibírjon vágni a rossz részeket, kecsi. Azt majd csinálok egy animációs filmet. Ha tudok. Ha nem, akkor így jártam. És ti is így jártatok. Ma én ide benézek. És innen lebányász. Ó, cső, francos burgonya. Bányászok le. Itt egy szúnyog. Gyere csak. Hoppá! Ó, nem kaptam. Mindegy, zobáljunk egyet. Ó. Ledobtam. Nem. Bocsánat, csak most vacsorázok. Ez az első videóm Frapszel. Eddig Bandicam-mel vettem. Az a szar volt, mondom, próbáljuk ki már a Frapset, ami... Au! A kurva anyját! Bele ne könyökölj a kajámba, menj ki. Menjek ki. Nem könyökölök bele. Menjek ki. Konkrét geci. Kinyírt az a faszom-baszom. Bazd meg. Kinyírom azt a holzsert, vagy ki a faszom az. Bocsánat a káromkodásért, de akkor is. Meg kell keresnem a cuccaimat. Texasi Hold'em Poker. Ott van holzser. Már nem könyököltem bele a konyádból. De majdnem. Szóval maradjak kurtba. Öcsém, itten dumál. Hozzá beszélek. Ó,
Hagyjál szét, Holger. Nem tudom, hány perces lesz ez a videó, vagy talán órákba fog telni. Nem lehet tudni. Várjatok még egy harapás a kajámba. Egyébként szendvicset eszek. Na, közben nekem itt írogatnak, hogy Bubi, látom, magyar vagy. Ki írt rám az előbb? Hogy... Bubi, látom, magyar vagy, partisnék. TPH, parti. Ja, és védit veszek. Híresek vagytok. Híresek lesztek. Hát csináljak magamnak egy gépet, és bírunk úgy játszani ketten. Csináljak magamnak egy olyan gépet. Bírunk játszani ketten. Tomi, nem érted, hogy maradják húsba, ezért kell a Sony Vegas, hogy mikor valaki piszkál, kivágjam ezt az egészet. Ezért kell a Sony Vegas. De kurva videót nem lehet rendesen felvenni. Bocsánat a sok káromkodásért. Bazd meg, nem? Olyan szó, amikor valaki videót vesz, főleg az öcsének, az öccse beledumál. A szar lesz miatta a videó. Ez nagyon nem jó érzés. Akkor anyját. Mi ez? Ez nem is magyar szerver. Várjatok már, kivágom, amíg magyar szerverre megyek, jó? Várjatok, elmegyek, és nem soká visszajövök. Nem vágok, hanem itt van vége a videónak. Köszönöm a figyelmeteket. Azt a viszontlátásra!